16. Benedek emeritus pápa a müncheni érsekség visszaéléseiről. Interjú a vatikáni kúria megreformálásáról. Ferenc pápa utazási szokásai, itt a Római Riportokban. A München-Frizlandi érsekség jelentést készített a visszaélések kezeléséről. A nyomozók megkeresték 16. Benedek nyugalmazott pápát is, aki 1977 és 1982 között München érseke volt. Válaszul Benedek pápa egy 82 oldalas dokumentumot küldött el hivatalának legbonyolultabb visszaélési eseteiről. Az ügyvédek azzal vádolják, hogy nem tett meg mindent a visszaélések kezelésében, különösen két pap esetében, akik obszcén magatartást tanúsítottak kiskorúak előtt. 16. Benedek pápa magyarázata a következő. Azért nem tett további lépéseket, mert akkoriban még se büntetőjogi, se kánonjogi relevanciája nem volt az eseteknek, valamint nem informálták arról, hogy mi történt más esetekben. Az emeritus pápa biztosította a nyomozókat személyi titkára Georg Genswein érseken keresztül, hogy alaposan tanulmányozni fogja a több mint 1000 oldalas jelentést. Megismételte továbbá a papok által elkövetett bántalmazások miatti szégyenérzetét, és kifejezte minden áldozat iránti együttérzését. Ferenc pápa találkozott a Luis Ladaria spanyol bíboros által vezetett hittani kongregáció tagjaival. E di presentare in maniera sintetica i principali argomenti che sono stati trattati in questi giorni di lavoro intenso. A dikasztérium foglal állást a visszaéléssel vádolt papok és az örökfogadalmas szerzetesek ügyeiben. La Chiesa, con l'aiuto di Dio, sta portando avanti con ferma decisione l'impegno di rendere giustizia alle vittime degli abusi operati dai suoi membri. Applicando con particolare attenzione e rigore la legislazione canonica prevista, l'azione giudiziaria. Questa da sola non può bastare per arginare il fenomeno, ma costituisce un passo necessario per ristabilire la giustizia, riparare lo scandalo e emendare il reo. A hittani kongregáció az emberi méltóságról szóló dokumentum előkészítésén dolgozik. La dignità di ogni essere umano ha un carattere intrinseco e vale dal momento del suo concepimento fino alla sua morte naturale. A pápa arra is emlékeztetett, hogy a kongregáció fő feladata a hit előmozdítása és védelme, mert hit nélkül az egyház csak egy humanitárius szervezet. Ferenc pápa két férfi mellett hat nőt is lektorrá avatott, és a történelemben először katekétákat, öt férfit és három nőt avatott. Ezentúl nem csak világi férfiak, hanem nők is részesíthetők a felolvasói és akolitusi szolgálatban, valamint a világiak végezhetnek katekéta szolgálatot. Sono chiamati al compito importante di servire il Vangelo di Gesù, di annunciarlo affinché la sua consolazione, la sua gioia e la sua liberazione raggiungano tutti. Questa è anche la missione di ciascuno di noi. Essere annunciatori credibili, essere profeti della parola nel mondo. A lektor jelöltek Dél-Koreából, Gánából, Pakisztánból és Olaszországból érkeztek. Egyenként mentek oda Ferenc pápához, aki Bibliát adott a kezükbe. Formálisan ezekkel a szavakkal iktatta be az első női lektort. Riceve il libro delle sante scritture e trasmetti fedelmente la parola di Dio perché germogli e fruttifichi nel cuore degli uomini. Amen. A nyolc hitoktató jelölt, akik Spanyolországból, Gánából, Olaszországból, Brazíliából, Peruból és Lengyelországból érkeztek, szintén az oltár elé léptek. A pápa megáldotta őket, majd egy feszületet adott nekik. Riceve questo segno della nostra fede. Cattedra della verità e della carità di Cristo. Annuncia a lui con la vita, le azioni e la parola.
Amen. Az istentiszteleti és szentségi kongregáció által előkészített szertartásra most első ízben került sor az egyházban. A szentmise végén a pápa azzal a pásztorbottal vonult ki a bazilikából, amelyet egykor II. János Pál pápa használt. Martiniano és Viktor Perúból érkeztek Rómába. Ők az elsők, akiket formálisan is katekétává avattak. Amit a Szent Atya, Ferenc pápa ezzel a cselekedettel tesz, nagy privilégium. Mindenek előtt nagy jelentőséget ad a hitoktatóknak világszerte, mert a munkánk hivatás, a szolgálat hivatása. Sok olyan közösségbe eljutunk, ahová mások nem. Még a perui kormány sem, de mi hitoktatók oda megyünk. Gyalogolunk 2-3, vagy akár 15-20 napot is, hogy megosszuk az Úr üzenetét. A két új katekéta Peru amazóniai régiójából érkezett, ahol a hit megőrzése és továbbadása a hitoktatókon múlik. A munkáért nem kapunk pénzt, egy fillért sem. De szeretjük és szívből tesszük, a hitünk miatt, amelyre Isten hívott meg minket. Most azzal az elköteleződéssel térnek vissza Amazóniába, hogy egész életüket a hit szolgálatába állítják. Ferenc pápa fogadta Csű Dongyüt, az ENSZ élelmezés ügyi és mezőgazdasági világszervezetének főigazgatóját. A főigazgatót az Egyesült Államokbeli és a kínai irodák képviseletében két hölgy is elkísérte. Ferenc pápa több alkalommal támogatásáról biztosította a FAO küldetését. 2020-ban a globális éhínség megszüntetéséért szólalt fel. Está causada por una distribución desigual de los frutos de la tierra. Csű Dongyü vezetésével a FAO továbbra is elkötelezett arra, hogy mindenki élelmiszerhez jusson. A szervezet 130 országban tevékenykedik aktívan. Ferenc pápa egyházdoktorrá avatta Szent Iréneuszt. Ezzel a címmel azokat illetik, akik lényegesen hozzájárultak a keresztény tanítás fejlődéséhez. A pápa 2021-ben találkozott a Szent Iréneusz elnevezésű ortodox és katolikus munkacsoporttal. Vostro patrono Sant Ireneo del Lione, che volentieri dichiarerò dottore della Chiesa prossimamente col titolo de Doctor Unitatis, è venuto dall'Oriente e ha esercitato il suo ministero episcopale in Occidente, è stato un grande ponte spirituale e teologico tra i cristiani orientali e occidentali. Szent Iréneusz 130 és 202 között élt. Nagy valószínűséggel Szirmában, a mai Törökország területén született, és csak később lett a franciaországi Lyon püspöke. Írásai nagyrészt a gnosztikus tanok ellen íródtak, amelyek akkoriban nagy veszélyt jelentettek a keresztény tanításra nézve. A gnosztikusok szerint a hit szimbólum. 16. Benedek pápa úgy jellemezte Szent Iréneuszt, mint a hit emberét és lelkipásztort, aki sokat küzdött a korabeli eretnekség ellen. Ferenc pápa a kihallgatáson Szent József gyengétségéről beszélt, amely szerinte Jézus apákról szóló hasonlataiban tükröződik leginkább. Ez a gyengétség a pápa szerint fontos jellemzője Istennek, aki mindig irgalmas az ember iránt. La tenerezza non è prima di tutto una questione emotiva, sentimentale, no. È l'esperienza di sentirsi amati, di sentirsi accolti proprio nella nostra povertà, nella nostra miseria, e quindi trasformati dall'amore di Dio. Guardate come l'infermiere e gli infermieri toccano le ferite degli ammalati con tenerezza per non ferirle di più. E così tocca il Signore le nostre ferite con la stessa tenerezza. Ferenc pápa azt is hangsúlyozta, hogy Isten nem fél a múltunktól, még akkor sem, ha az tele van hibákkal. Sokkal inkább azoktól tart, akiknek a szíve be van zárva. Tutti noi abbiamo conti da risolvere.
Ma fare i conti con Dio è una cosa bellissima, perché noi cominciamo a parlare e Lui ci abbraccia. La tenerezza. Dio perdona sempre. Mettete bene questo nella testa e nel cuore. Dio perdona sempre. Siamo noi che ci stanchiamo di chiedere perdono, ma Lui perdona sempre le cose più brutte. A pápa sürgette, hogy ezt a gondolatot az igazságszolgáltatásra is alkalmazzák, és ne ítéljenek el embereket úgy, hogy bezáródjon számukra a megtérés reményének ablaka. Távozása előtt imákat kért a tongai mélytengeri vulkánkitörések érintettjeiért. A két testvér, Antonella és Lorena, karácsony előtt pár nappal veszítették életüket egy autóbalesetben Rómában. A lányom vezetett, az idősebb, aki 23 éves volt. Az utolsó üzenet, amit küldött, az volt, hogy anya, elindultunk visszafelé. És utána a legrosszabb dolog történt, amit senkinek sem kívánok, még a legádázabb ellenségemnek se. Amikor jönnek és azt mondják, hogy balesete volt a lányaidnak, és egy órával később mindketten meghaltak. Azt mondták a lányok, anya sokat dolgozol, és én azt válaszoltam, hogy ne aggódjatok, csak tanuljatok. Én nem aggódom, nem vagyok fáradt. És erre mindig azt mondták, hogy rendben, ha befejezzük az iskolát, akkor pihenhetsz. Mert mindig sokat aggódtak az anyjukért. Egyik napról a másikra Mária és férje Louise lányaik nélkül maradtak. Egyikük Ekvádorból, másikuk Bolíviából származik, de évek óta Rómában élnek. A gyász teljesen kimerítette őket, ezért eljöttek a pápához, aki nagy figyelemmel hallgatta őket. A pápa megdöbbent, amikor meghallotta, hogy mi történt. Hosszan nézte a képeket, és megáldotta őket. Azt tanácsolta, hogy találjunk erőt az imában, a kétségbeesésünkben, és legyen bátorságunk tisztelni a lányainkat, mert most már a mennyben vannak. Azt mondta, erősnek kell lennünk, és fogadjuk el, hogy itt csak átmeneti időt töltünk, és nem birtokolhatunk semmit. Én sírni kezdtem, mert itt most van egy hónapja, hogy elvesztettük a lányokat. És persze ő is nagyon megérintődött a könnyeimtől, és megáldott. Ami azt sugallta, legyek erős, hogy élni tudjak. Louise és Maria 90-es években emigrált Olaszországba, ahol közös életet kezdtek. A római, latin-amerikai közösség nagy támasz számukra mostani fájdalmukban. Ferenc pápa megemlékezett arról a négy vértanúról, akit El Salvadorban boldoggá avattak, köztük Rutilio Grandéról. Essi sono stati al fianco dei poveri, testimoniando il Vangelo, la verità e la giustizia fino all'effusione del sangue. Il loro eroico esempio susciti in tutti il desiderio di essere coraggiosi operatori di fraternità e di pace. Un applauso ai nuovi beati. Az Angelus végén Ferenc pápa hangsúlyozta a Biblia feletti elmélkedés fontosságát. Kifejtette, hogy a Szentíráson keresztül Isten életet átalakító szava hallható. A pápa egyúttal arra kérte a papokat, hogy tanításukat építsék a Bibliára, és tartsák szem előtt a közösség szükségleteit. Rutilio Grande atya egy nehéz időszakban a földművesek jogainak szószólója volt El Salvadorban. 1977-ben két másik társával, egy idős férfival és egy kamasz fiúval együtt megölték. Halála mélyen megérintette régi barátját, Oscar Romerót, aki attól fogva a szegények szolgálatának szentelte magát. Rutilio halála egy olyan pillanat volt, egy döntő pillanat volt Romero püspök életében, ami arra késztette őt, hogy Istenhez forduljon. Mit tegyek? És Isten váratlan utakra vezette, a szegények útjára.
Egy újfajta módon, hiszen Romero mindig a szegényeket szolgálta. De ettől fogva az lett a hivatása, hogy bizonyos értelemben a szegények hangjává váljon. Rutilio Grande meggyilkolása egy hónappal azután történt, hogy Romerót San Salvador püspökévé szentelték. Barátok voltak és hasonlítottak egymásra. Mindkettő szegény paraszti családból származott, és hasonló vérmérsékletűek voltak. Mindkét férfi introvertált, zárkózott, gondolkodó ember volt, és a nehéz pillanatokban tudtak segíteni egymásnak. Ezért Rutilio halála nem csak egy ember halála volt Romero számára, hanem a testvére halála is. Rutilio atyával egy időben két világi is életét vesztette, Manuel Solorzano és Nelson Rutilio Lemus, akik az atyát kísérték. Tudták, hogy Rutilio atyát halálosan megfenyegették, és azt is tudták, hogy a pap féltettől. Kérte az embereket, hogy ne kísérjék sehová, mert tudta, hogy az élete bármelyik pillanatban végzetes módon véget érhet. Mindhárman vértanú halált haltak. Oscar Romero és Rutilio Grande, valamint két társa mellett Cosme Spessotto kapucinus testvért is mártírrá nyilvánították. Ferenc pápa márciusban lép pápaságának 9. évébe. A bíborosi tanács koordinátora, Oscar Rodriguez Maradiaga bíboros felidézte, hogy az egyik legnagyobb kihívás a Vatikánhoz kapcsolódó szervezetek pénzügyi mérlegének összekapcsolása volt, hogy megkönnyítsék a pénzeszközök ellenőrzését és elkerüljék a túlzott kiadásokat vagy az esetleges botrányokat. La reforma comienza. A reform a gazdasági eszközöknél kezdődik. Például számos olyan számlát kellett megszüntetnünk, amelyeknek nem volt létjogosultságuk, és amelyek nem szolgáltak más célokat, mint hogy az olasz kormány elől rejtettek el pénzeszközöket. A bíboros hozzátette, hogy Ferenc pápa hülyen követte a pápa választási konklávét megelőző találkozón született megállapodásokat, amelyeken a bíborosok számos olyan lépést határoztak meg, amelyeket a következő pápának meg kell tennie. Ferenc pápa háromféle reformot hajtott végre. Lelki reformot, például az irgalmasság jubileuma révén. Egyháztani reformot a szinodalitás középpontba helyezésével, és intézményi reformokat a gazdasági átláthatóság előmozdításával és az egyházon belüli szexuális visszaélések elleni küzdelemmel. A bíboros szerint a munka nagy része már folyamatban van, és tévednek azok, akik azt gondolják, hogy ez Ferenc pápa pontifikátusának vége. Egyesek arról beszélnek, hogy ez a pápaság utolsó szakasza. Én azt mondom, hogy nem, ez a pápaság új szakasza. A bíboros szerint az egyházban létrehozott új testületek próbaidejének lejártával hamarosan ki kell választani azokat, akiknek meg kell erősíteniük a reformokat. Pensiamo ai migranti, alle loro sofferenze. Ferenc pápa 100 000 dollárt küldött a lengyel Caritasnak, hogy segítsék a fehér orosz határon feltartóztatott migránsokat. A menekültek és a migránsok az erdőkben élnek, a szinte folyamatos téli minuszokban. Az Európai Unió azzal vádolja fehér Oroszországot, hogy szándékosan használja fel a migránsok helyzetét arra, hogy destabilizálja a szomszédos uniós Lengyelországot. Ez a pápa szerint a migránsok helyzetével való visszaélés egy formája. Purtroppo occorre anche rilevare che i migranti stessi sono spesso trasformati in arma di ricatto politico e in una sorte di merce di contrattazione che priva le persone della dignità. Ferenc pápa ugyancsak 100 000 dollárt küldött a Fülöp-szigeteki tájfun érintettjeinek. A hurrikán az ország 11 régiójában pusztított.
A Vatikán reméli, hogy a segély a pápa közelségének és a reménynek a jele lesz az érintettek felé, és mindazok felé, akik humanitárius segítségre szorulnak. Ferenc pápa gyakran lepi meg a világot azzal, hogy megválasztja, mivel utazik. 2017-ben például egy Lamborghini Huracánt kapott a Vatikán színeivel. Miután a pápa ellátta aláírásával a luxusautót, az árverésre került, és az érte kapott pénzt a nehéz helyzetben lévő emberek megsegítésére fordította. Köztük az iraki keresztényekre, az emberkereskedés áldozataira, vagy az afrikai nőkre és gyerekekre. Egy hónappal később a pápa egy olyan pápa mobilt kapott, amit 2016-ban az ötnapos mexikói látogatása alatt használt. Ferenc pápa még a közösségi közlekedést is használta. 2016-ban villamosra szállt, hogy eljusson a krakkói ifjúsági világtalálkozó egyik helyszínére. Miután megérkezett, a villamos egy miniatűrjét kapta ajándékba, és elmondták neki, hogy attól kezdve annak a villamosnak pápai villamos lesz a neve. Bangladesben 2017-ben a hagyományos pápa mobil helyett egy helyi biciklis riksával közlekedett. Ha időről időre ki kell mennie Róma utcáira, a pápa nagyon hétköznapi autókat használ, Ford Focust vagy Fiat 500-ast. Következő adásunkban Ferenc pápa lépései az ukrajnai háború elkerüléséért. Itt a Római Riportokban.